Tavaly a járvány miatt november közepén félbeszakadtak a megyei bajnokságok, 320 mérkőzés csúszott át erre az évre. Ezen az őszön azonban lejátszották a tervezett meccseket, a több mint 10 000 játékengedéllyel rendelkező futballista hétről hétre pályára lépett a megyei első osztály 16, a három másodosztályú csoport 42 és a harmadosztályú csoportok 50 csapatában, valamint az utánpótlás meccseken. Felnőtt szinten 106 sportegyesület, 108 csapata indult el a pontvadászatokba, ugye az Ibrány és a Nyír Gyulaj 2-es csapatot is indít a harmadosztályban. Utánpótlás szinten is igen magas csapatszámmal dolgoztunk ebben az évben is, mint minden évben, hiszen a labdarúgás szakákban összesen 166 utánpótlás együttes, illetve utánpótlás csapat versenyzett. Mellette még ott a futszál, ami azt kell mondanom, hogy évek óta folyamatosan erősödik. Jelen pillanatban ugye a futszálban a lányoknál 2 korosztályban, a fiúknál 3 korosztályban zajlanak a bajnokságok. Annyi, hogy a legkisebb korosztályt, a futszál U13-as fiú bajnokságot pont most szerettük volna elindítani november végén, de ugye az ismert egészségügyi helyzet alap miatt, illetve ugye hogy a Bozsik Egyesület és a Bozsik Intézményi Programot felfüggesztették, a téli tornákat, fesztiválokat nem rendezik meg, így végül úgy döntöttünk, hogy nem indítjuk el az ebbe a korosztályba tartozó ugye U13-asoknak ezt a futszál bajnokságot. Amikor majd az egészségügyi helyzet normalizálódik, akkor majd esetleg február végén, márciusban el tudjuk indítani, hiszen egy másfél-két hónap alatt azt is le lehet zongorázni. Az igazgatóság korábban az év elején egy műfüves és egy teremtornával igyekezett felkészülési lehetőséget biztosítani a csapatok számára. Ezúttal azonban a járványhelyzet miatt elmarad a 2 torna. Az már eldőlt, hogy az általunk szervezett Nyírerdő teremtorna, illetve a műfűes nagypályás torna tavalyi évhez hasonlóan idén se, illetve egészen pontosan 2022. január-februárjában sem kerül megrendezésre. Mindezt az egészségügyi helyzet miatt döntöttünk így, hiszen nem tudjuk garantálni a megfelelő, sem a helyszínek nem tudják garantálni, semmi, mint megyei igazgatóság a helyszíneken a megfelelő fertőtlenítést a mérkőzések között, az öltözőkbe, egyebek, és inkább nem vállaljuk be ezt. Tehát bárki, aki edzőmeccset szeretne, tornát, azt tud szervezni magának, de mi központilag ezt most nem fogjuk kiírni. A Mavonttal kapcsolatosan, ugye a megyei amatőr válogatottak országos tornájával kapcsolatosan pont a tegnapi napon született egy olyan döntés, mivel az UEFA-nak ugye vannak határidői, hogy azt valahogy márciusig le kell játszani. Tehát konkrét időpontot még nem tudok mondani, szervezés alatt van, az is elképzelhető, hogy nem mi leszünk a házigazdák, de úgy néz ki, hogy a megyei amatőr válogatottak tornája márciusi megrendezésre kerül. Az átigazolási időszak a hagyományoknak megfelelően január közepén kezdődik és egy hónapon át tart. Legkorábban a megyei első osztályban rajtol a tavaszi szezon, február 19-én már bajnoki pontokért rúgják a labdát a játékosok. A második és harmadosztályban márciusban indul majd el a pontvadászat.